Ormos Mária azon kiemelkedő egyéniségek közé tartozik, aki a legjobban meghatározták a Pécsi Tudományegyetemnek a közelmúltját, azt az időszakot, amelyben a Pécsi Tudományegyetem az egyik legnagyobb és legelismertebb egyetemmé vált ebben az országban. De a pályafutása alapvetően eleinte nem Pécshez kötötte, debreceni születésű volt, Szegeden, Budapesten keresztül vezetett az út Pécsre, és elég sokáig tartott, amíg meggyőzték, hogy vállaljon oktatói állást az akkori nevén Janus Pannonius Tudományegyetemen, de végül is ez 1982-től bekövetkezett, és ő volt az egyike azoknak a kollégáknak, akiknek a segítségével meg lehetett alapozni a mai Történettudományi Intézetet, fel lehetett építeni az új egyetemi szintű képzést és az átállást megvalósítani az egységes tanárképzésre, amikortól lehetséges volt a Pécsi Tudományegyetemen Ormos Mária vezetésével jött létre az első történész-doktori iskola. Szintén a nevéhez köthető intézetünkben az első akadémiai kutatócsoportnak a létrehozása, amely éveken keresztül működött és szintén lehetőséget kínált fiatal kollégáknak a pályakezdésre. És így gyakorlatilag tevékenységek révén tudta az egyetem leginkább kamatoztatni Ormos Máriának a tudományos képességeit, a sikereit, azt a látásmódját, szemléletét, amivel a magyar és az egyetemes történelmet mindvégig összekapcsolta, a problémafelvető képességét, az elemző képességét, és ezeken a tulajdonságain és a tudásán keresztül gyakorlatilag azóta generációk nőttek föl. Hogyha az egyetem egészét tekintjük, akkor viszont nyilvánvalóan elsősorban a rektori megbízatását kell kiemelnünk. 1984-től hosszú időn keresztül, 8 éven keresztül volt a Janus Pannonius Tudományegyetem rektora, amely ekkoriban dinamikus fejlődés alatt állt. A már létező állam- és jogtudományi kar és közgazdaságtudományi kar mellé társult be ugye a tanárképző főiskola, és lett ennek az egyetemnek a tanárképző kara, amely gyakorlatilag a későbbiekben talán a leglátványosabb fejlődést tudhatja maga mögött, és nem utolsó sorban Ormos Mária szervező tevékenységének volt köszönhető, hogy ez a kar a későbbiekben, a 90-es évek elején 3 részre bomlott, kialakítva ezzel a mai bölcsészet és társadalomtudományi kart, a természettudományi kart és a művészeti kart. Ormos Mária mindig is egy univerzitás szemléletű rektor volt, aki azt szerette volna, hogy Pécsen, hogyha nem is azonnal szervezetileg, de a különböző felsőoktatási intézmények együttműködjenek egymással, de nem csak a pécsi felsőoktatási intézmények, hanem beleértve a környező főiskolákat. Magának az integrációnak az alapjait ő már letette, és abban az időszakban indultak el komolyabban a munkálatok a tényleges integráción, amelynek eredményeképpen ugye a Pollák Mihály Műszaki Főiskola és a Pécsi Orvostudományi Egyetem is az integrált egyetem részét képezte. Alapvetően azt szerette volna, hogyha ez egy a világszínvonalat megközelítő, elérő intézmény lesz, ehhez a lehetséges eszközökkel megpróbálta fejleszteni az intézményt, kiemelendő talán a könyvtárfejlesztési tevékenység, amelynek révén átszervezésre került az egyetemi könyvtár, illetve azok az infrastrukturális fejlesztések, amelyek egyáltalán lehetővé tették azt, hogy az egyetem ilyen formában bővülni tudjon. Most ezt követően a rektori megbízatás után, 1992 után elsősorban visszatért a szűkebb pátriájához, a történelem tanszékcsoporthoz, a doktori programhoz, illetve ezek mellett a tudományszervezés terén leginkább a Pécsi Akadémiai Bizottságban, annak egy ideig alelnökeként, illetve a Tudományos Akadémia második osztályán töltött be tudományszervező tevékenységet, annak elnökeként is, és járult hozzá ahhoz mindvégig, hogy a Pécsi Tudományegyetemnek az országos és nemzetközi beágyazottsága az javuljon, hogy az itteni kollégák az országos és nemzetközi térben jobb lehetőségekkel rendelkezzenek. Ezt a tevékenységet, amit itt az évtizedek folyamán végzett, számos elismerés kísérte,
így Pécs díszpolgára lett 1996-ban, és olyan rangos díjakat kapott meg, mint a Szent-Györgyi Albert díj, az Akadémiai díj, vagy akár a Széchenyi díj, amelyek talán az egyetemtől függetlenül is mutatták azt a rangot, amit ő képviselt. Egy nagyon sikeres, eredményes pálya az, amit ő befutott, és ennek a pályának végül is nagyon hosszú ideig Pécs egy origója lett. Ormos Mária számára épp úgy, mint a Pécsi Tudományegyetem számára ez egy nagyon gyümölcsöző együttműködés volt. De mindez valószínűleg nem lehetett volna elérhető abban a formában, ahogy ez megvalósult, hogyha nem áll folyamatok mögött Ormos Mária az ember, akinek mindig volt egy kedves gesztusa a kollégiái felé, aki mindvégig megőrizte a nyitottságát, a szerénységét, a közvetlenségét, és így nem véletlen, hogy az Alma Materünk tagjai így őrzik meg emlékezetükben, és így őrizzük azóta is, hogy 2 évvel ezelőtt el kellett búcsúznunk tőle.